Én Tanyara vagyok, és most egy redstone tutoriállal jöttem. Ez a tutoriál olyan, hogy önmagától működő naprendszer. Nem naprendszer, hanem, hogy is mondjam, világítás. Hozzá kellő anyagok, napfényérzékelő, vöröskő jelismétlő, vöröskőfákja, egy ház és vöröskőlámpa. Ezek a hozzávalók. És itt van velem Boti. Sziasztok! Most éppen videót néz. Na, építsetek föl egy házat, és szerezzétek meg a kellő alapanyagokat hozzá. Így. Ha nem igazán fog működni, az vagy a ti hibátok, vagy új patch, vagy bug. Nekem is néha bebugolt, de csak le kell ütni egy pár dolgot, és már jó. És vissza kell tenni. És már is jó. Fogjátok a napfényérzékelőt, de először is meg a lámpákat. Mondjuk egyet ide. Nem ide. A sarokban. Egyet ide. Egyet ide. És egyet ide. És egyet ide. Ajánlatos úgy csinálni a házat, hogy 6 redstone lámpa legyen csak benne, mert az spórolás egyben és megmutatás. Na így van, mivel nincs elég hely, én mondjuk lehelyezem ide a napfényérzékelőt, az most aktív jelet fog adni, beteszünk egy jelfordítót, így az inaktív jel lesz, és valahogy neki kéne vezetni annak, de nem ide kéne. Mondjuk ide. Így. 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 Majd ez már kap jelet. Így. Így. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ajánlatos már 14-nél kell hosszabbítót tenni. 3, 4, 5, 6, 8. És kész is van. Ennyi az egész. Ha most átállítom az időt, magától fel fog kapcsolódni. Time set. 16.000. És magától felkapcsolódott. A mai redstone tutoriál ennyi volt. Sziasztok!